az, amiről beszéltek fel. Fogom ne folyjon ki a benzin. Amúgy az volt a baj, felakadtam a fán. Az rántott vissza. Nem fértem el. Oké? Jó. Hú, vazd meg. Itt még te sem mentél volna fel. HCZ. Nézd meg. Azt mondom, kerüljünk. Mit szólsz, hogy forduljunk meg? Na, sziasztok! Ezt a nyomvonalat már YouTube-on láttam, sok eséssel párosulva. És mutatom, hogy idáig mentem, persze én mentem elől, és itt az a belógó fa, de azt hiszem majd lesz onboard videó is. Beleakadtam ebbe, és mielőtt hozzáértem, nem tudtam lefékezni a motort, és itt elborultam. De az semmi, mert amíg tovább is jövök, itt láttam egy svéd srácot szenvedni, szintén tenerével. Ez a kanyarív elég durva. Innen már lehet, hogy lightosabb lett volna, de hogy ennyit nem ér, hogy lezúzzuk a motort. Úgyis rövid átkötőszakasz. Úgyhogy kemény volt. De megpróbáltuk. Megpróbáltam, ez a lényeg. Lépjél rá. Minden erőkarral. 3, 1, 2. Tartom, rá tudsz készülni. Vagy gyere át ide. Tartod? Aha, igyekezz. Gyorsan. Gyorsan. Ebből az ujjad. Na most. Szúszálunk egy picit. Ne túl túl. Ne. Jó, de így erre dől. Minden fasza. Ákos akart kalandot. Tartod már akkor? Tartom. Felülök rá. Itt. Hát, Erről. rárugdosom. Elrugom és bele fog esni a lyukba. Igen. Szépen leengedjük vissza. Onnan meg letolatunk valahogy. Ja. Tudod, mit leveszem a táskám? Érzek egy csít az előbe, hogy bántál. Minden fasza. Nincs igazából egy patak. Ex-patak. Hát majd levideózzuk. De nem úgy, a fentebb felsétálunk. Csak fogjál rá. Biztos, nem biztos. Ákos remek! A lábamon van a motor. Aki egyszer felállt, azt többször is fel tud. Nem tudunk.
Minden fasza! Mindenki nyugodjon a picsába. A Thunder nem tört el. Ákos most azt mondja, hogy lekönnyíti kicsit a motort. Na, ugyanaz a koncepció. Most jobb vagyunk. Igen. Nem gáz. Van 3-ra. 1, 2, 3. Oké, tart. Föl kéne rakni. Függőnek és brutálát raktam. Megismertem a videóra ezt a szart. És az van, hogy látás nem rá. Nem kurván, nem. Te vagy bal oldalról, én meg jobb oldalról. Bele-bele kuplungolok. Igen. Sőt, lehet, hogy te vagy ott. Rátapotol a köhékre. Jó. A lábfékre. A kuplunggal menjél. Nem tudom. Ránthatom? Aha, fogom. 1, 2. Jó. Fogom. Rövidítőszékkel. De megpróbálhatod, magéval, ha akarod. Persze, Ákos. Na, viszont te nem neveted? Jó, nem? Hiányaddig. Megállok a bugival. Elhozhatod a sisakomat. Mondom, a bugi feljönne. Nem akarom lealázni a Yamahát. Hát ez eleve fizikálisan. Nézd bele a kanyarékbe. Nem kell megmagyaráznod, hogy miért estél el. Miért nem bírtál fölmenni. Látom, hogy ganaj. És nem is a doboz ért le, hanem ez itt. Ákos akkorát döntött, hogy fába fölakadt a kézvédője. Na mindegy. El is állítom a videót.